Okay, let's do it. Na sziasztok! Üdvözlök mindenkit, én Szászi Tibor vagyok, és videoblogot fogok indítani, erre szeretnélek titeket invitálni. Come on. Ezek a videoblogok, vagy ahogy mondani szokták, vlogok, elsősorban zenei témájúak lesznek, mivel magam is elég sok zenei produkcióval, projekttel vagyok ilyen-olyan kapcsolatban, valahol zeneszerzőként, hangszerelőként, sőt énekes, gitárosként, hangmérnökként, producerként, koncertszervezőként tevékenykedem, illetve van egy kis online rádió is, ahol műsort vezetek időnként, és a saját zenei produkcióimról még nem is beszéltem. Tehát nagyon változatos lesz itt a mulatós zenétől elkezdve az elvontabb alternatív zenén át, egészen az igényes, már-már jazzbe hajló popzenén keresztül minden, úgyhogy szerintem nagyon izgalmas lesz, és ezeknek a kulisszatitkait fogom bemutatni nektek. Érdemes lesz velem tartani. Már most nem árt feliratkozni, mivel nem tudom, hogy mikor fogom kitenni a következő videót, illetve az első videót, hiszen ez még csak egy előzetes. Azt az első videót, amiben egyébként a vendégem nem más lesz, mint Csorba István, azaz Csóresz! ő már elég régen jár hozzám énekfelvételeket készíteni, most viszont nem csak énekfelvételről van szó, hanem az egész zenéről, illetve a zene elkészítéséről, amit ketten fogunk elkészíteni, illetve a zenei alapot én fogom elkészíteni, ugyanis nem találtunk róla sehol az égvilágon alapot, ezért kénytelen leszek én megcsinálni, de legalább izgalmas lesz, hiszen látni fogjátok, be fogom mutatni az összes fázisát a zenének, hogy a kezdetektől gyakorlatilag a semmiből hogyan indul el és válik kész dallá, amit aztán a rádiók is játszanak. Legalábbis remélem, hogy játszani fognak. A műsor címe Tebe világa. Hát Tebe ugye az én vagyok, hülye név, tudom, hogy hülye név, 21 néhány évvel ezelőtt kaptam a barátaimtól, akik a mai napig így hívnak engem, úgyhogy én már nem nagyon tudok, illetve nem is nagyon akarok ezzel mit kezdeni. Elfogadtam, Tebe lettem. Hát a világ az meg tulajdonképpen úgy jött ide, hogy ez a szoba gyakorlatilag, ami remélhetőleg egyébként őszre vagy térre, de legkésőbb jövő év elejére le lesz cserélve, már nem a szoba lesz lecserélve, hanem én költözök át, ha addigra elkészül az új kis stúdióm, mert egyelőre itt azért nem a legjobbak a körülmények, zeng, visszaverik a falak, a hangot, stb. Tehát azért ez nem igazán jó ének felvétel készítésére, illetve amikor ugat a kutya, sír a kislány, behallatszik, én ha hangoskodok, alszik a gyerek, megint nem okés, úgyhogy ezért már nagyon várom, hogy át tudja költözni az új kis hangszigetelt mini stúdiómba, és jövő évtől már ott folytatom. Persze ez nem azt jelenti, hogy nem megyünk majd sehova, és itt fogunk ülni állandóan, de ne szaladjunk ennyire előre, egyelőre várlak titeket szeretettel. Addig is nagyon szépen megköszönöm, ha megosztjátok ezt a videót, lájkoljátok, illetve még egyszer mondom, akit érdekel a Csoresszal készült első rész, az iratkozzon föl, ugyanis nem tudom megígérni, hogy mikorra kerül ki a YouTube-ra, hiszen még csak valamikor jövő héten fog jönni a Csoresz, én addig még megcsinálom a dalt, megkeverem, jön énekfelvétel, majd azt utána még videóval, amit fölveszünk, ugye megvágni a képeket, föltölteni YouTube-ra, stb. Tehát elég hosszadalmas lesz szerintem, és nem tudom megígérni, hogy mikor keressétek majd ezt az epizódot. Ha viszont rányomtok a feliratkozás gombra, akkor biztosan tudni fogtok róla. Ennyit előjáróban, találkozunk az első részben, remélhetőleg, addig is legyetek rosszak, és várlak titeket jövő héten vagy azután. Sziasztok!